450 000 dolláros bitcoin árfolyamra számít RAOUL Pal, a Real Vision egyik alapítója 2025-ben, és bár elég elborultnak tűnik ez a várakozás, van benne ráció. Élőben volt alkalmunk meghallgatni Raoult Dubajban, és az előadása tele volt olyan infóval, ami teljesen szembe megy a mainstream befektetői gondolkodással. És ha valamit megtanultam a kriptóban, az az, hogy általában nem a többségnek van igaza. Raoul az egyik legismertebb makroelemző a kriptopiacon, és azon kevés befektetők egyike, aki megjósolta a 2008-as, 2009-es hitelválságot. Egyébként több mint 1 millióan követik Twitteren és YouTube-on is az egyik legnagyobb eléréssel rendelkező kriptós csatornát üzemelteti. Lehet, hogy Raoult még nem ismered, de a grafikonjaival már szinte biztos, hogy találkoztál, mert sokan merítenek az ő elemzéseiből, például mi is rendszeresen használjuk a Real Vision publikációit. Raoul előadásából kiszedtük a lényeget, de hogyha kíváncsi vagy az egészre, akkor találsz egy linket a videó alatt, hogyha pedig szeretnél még hasonló videókat látni tőlünk, akkor iratkozz föl. És akkor lássuk a fontosabb részeket. Először is Raoul elmondta, hogy az egész elemzési tevékenységük alapja az, hogy hogyan alakul a világ adósságállománya. Hogyan nő és csökken a különböző országok adóssága, és az erre válaszként adott pénznyomtatás vagy likviditás milyen hatással lesz majd a piacokra. Why that is as populations get older, economies slow down, to service the existing debt it requires more debt. To create GDP growth, you need more debt. See, GDP growth is driven by population growth, productivity growth and debt growth. And debt growth has been the driver both in the US, in China, in Europe, in the UK, all across the world. It's all driven by the same dynamic, and that's this aging population thing. It slows down GDP growth and creates unstable economies. Részletesen beszélt arról, hogy miért nincs sok esélye az átlag embernek akkor, amikor vagyont szeretne építeni, és hogy miért a kriptó szinte az egyetlen menekülési eszköz azoknak, akik nem gazdagok. Is a tax on everybody of 8% a year. A global taxation of 8% a year that you don't understand. You just don't get richer by 8% a year. Add in another 3% global inflation. You're at 11% debasement of currency. That's your hurdle rate to stay as wealthy as you are today. That's a staggeringly difficult thing, considering most asset classes don't produce those kinds of returns, which is why so many young people have come to crypto, because crypto completely upends this system. Aztán arról is beszélt, hogy 2017-ben az előző Trump kormányzás alatt ugyanígy, mint most, mindenki recesszióról és gyengülő gazdaságról beszélt. Aztán megérkezett a likviditás a piacra, hirtelen minden gazdasági mutató pozitívba kapcsolt, a bitcoin pedig a 20-szorosára nőtt. We had talks about recession all over again back then. Trump's going to create a recession. Then what happened was the liquidity conditions drove all economic data higher. Elmondta, hogy 2017-ben a mostanihoz nagyon hasonló időszakot éltek át, és hogy akkor követte el az eddigi legnagyobb hibáját. És Raoul őszintén beszélt arról, hogy mekkora hülyének érezte magát, amikor a 2000 dolláron eladott bitcoinjait végül sokkal később 6000 dolláron tudta visszavásárolni. Those of us who were in crypto in 2017, that's when I made the mistake around this time of year, thinking, you know what, I'm going to sell my Bitcoin at 2,000. I bought it at 200 in 2013. It went to 20,000 at the end of the year, and I felt like a complete moron. And I managed to buy it back in the sell-off in COVID, and I bought it back at 6,500. So I sold it at 2,000 and bought it back at 6,500. That's how not to do things. That's called fucking it up. Sokat beszélt a dollár gyengüléséről, és hogyha követitek a videóinkat, akkor tudhatjátok, hogy mennyire fontos mozgató rugója a dollár a világgazdaságnak, pontosabban a dollár ereje. Egyébként Trump is folyamatosan a dollár gyengítésére játszik, csak úgy, mint 2017-ben, és ez a stratégia nagyjából működik is, a dollár meg épp most omlik össze. A gyenge dollár pedig igazi rakétaüzemanyag a világgazdasági növekedés számára. So the dollar's collapsing. This kind of thing is a massive tailwind. As the dollar weakens, it means that the more global exports pick up. Everybody who's a foreigner who services US government debt, it's cheaper to service the debt, costs them less of their domestic currency cash flows. So it's a very powerful setup. A weak dollar is incredibly good for world growth. It allows China, everybody else to start exporting. The whole world economy starts picking up. The last time this happened, the Trump cycle, well, that was the initial correction that we got. We had this whole period of correction, much like we've had now. It stopped in about March. Well, we got to about April. And then
we did this. And from that correction low, it did a 23x. RAOUL szerint a mostani növekedés sokkal agresszívabb lesz, mint amit eddig láthattunk, mert hogy a globális likviditás is sokkal gyorsabb ütemben növekszik. És ami a legdurvább az az, hogy a mostani események korábban már hasonló sorrendben és hasonló ütemben többször is lejátszódtak. Every time we do this, we have a breakout, a retest. So this was the 16-17 cycle. This is the equivalent one I think now. Breakout, retest, explodes higher. Does this whole liquidity tightening, that's the bear market, that's when the economy slows down, that's when rates go up. Does the same thing, COVID gave it a false, a double shot. It did it again. We're doing exactly the same thing. It's almost a complete repeat of the 2017. Ha pedig a bitcoin mozgását összehasonlítod a globális likviditással, akkor látni fogod, hogy mennyire együtt mozog ez a két grafikon. RAOUL banánzónának hívja azokat a brutális fellövéseket, amikor a bika piac a legagresszívabb emelkedésbe kapcsol, és ezeknek 3 zónáját azonosítja. Az elmélete szerint ebből az első fázist már tavaly letudtuk, és most a második fázis végén járunk. A harmadik fázis a lehető legmeredekebb emelkedés, és ami igazán érdekel minket, az altcoin szezon. And then it goes. And I've talked about this. There's 3 phases of the banana zone. Phase 1 was Q1 last year as we started to break out in all these measures, new all-time highs in liquidity. Bitcoin goes to all-time highs. We have the corrective period, which is the correction zone. And then we get the banana zone part 2, which is usually old season. RAOUL feldobta a kedvenc grafikonját, amit egyébként mi is többször használtunk már, és ahol jól látszik, hogy a bitcoin és a globális likviditás mennyire együtt mozog. This is the fabled chart that everybody in the world has copied from me, but this is the global M2 chart versus Bitcoin with a 12-week lead. It's been like voodoo. It is the most voodoo-like chart I've ever come across, and it works. Egész pontosan a bitcoin árfolyam mozgása 90%-ban fedi a globális likviditási index heti grafikonját, és ez a Nasdaqnál még durvább, 95%. RAOUL beszélt arról is, hogy miért fog szükségszerűen bekövetkezni egy újabb altcoin szezon, és hogy miért gondolja rosszul mindenki, aki ennek az ellenkezőjét hiszi. Altcoins are exactly the same as credit spreads, small caps, emerging markets, junk bonds. All of this, they're all exactly the same thing. The further out the risk curve, the business cycle actually drives all of it. It's also the same with fine wines. It's also the same with Rolex watches, all driven by the same thing. Egy újabb 35 évet átívelő grafikonon RAOUL azt is megmutatta, miért baromi jó indikátor, amikor az emberek ennyire pesszimisták. Egyedül a 2008-as válságnál és a Covid időszak alatt volt akkora félelem a piacon, mint most. This is the same as we had at COVID, when the world shut down. It's the same as the Russian default and the Asian crisis. People are crazy with fear. Investor Intelligence Survey, percentage bullish, all-time record lows. The least bullish people have ever been in history. Amit RAOUL külön kiemelt, hogy a banánzónán belüli 20-25-30%-os visszaesések nem csak hogy természetesek, hanem szükségszerűek is. They were bigger. Back in 2017, 28%, 39%, 38%, 27%. Nobody remembers any of those. In fact, none of you remember any of these. Some of you remember this summer because it was pretty miserable. But that one, do you remember that? Or that one? No. But each time you convince yourself it's never going to happen, it's all over, we're never going to make money. And in 2017, you did the same, and it just kept going up. Remember, 23x. Aztán RAOUL részletesen beszélt a SUI-ról, a Walrusról és a Deep Bookról, ami nem is csoda, mert hogy nyakig benne van mindhárom projektben, mondjuk mi is. This is hilariously out of date, because it's up here now. So everything is broken out. Everything in the entire ecosystem is broken out. All of crypto is breaking out. Because of the energy and what's going on here, we happen to be the fastest horse right now. Végül a banánzóna grafikonjaival zárta az előadását, ahol egymás mellé rakta az eddigi legnagyobb bikapiacokat, meg azt, hogy a jelenlegi bikapiac hol tart. RAOUL szerint épp most zajlik az első komolyabb korrekciós fázis, amit rendszerint egy brutális emelkedés szokott követni. És persze elmondja a legendás mantráját is, don't fuck this up. The construct is the same. It's not a mystery. It is a repeat of the debt cycle. They are rolling the debts. They are doing the same thing. Each cycle is not to do with a halving cycle, nothing to do with any of that. It's all driven by liquidity cycle and funding of debts.
Each phase, we get phase one of the banana zone, banana number one. The corrective zone, banana number two comes. Another correction, banana number three. So this is the banana zone. So that's what happened in 2020, 2021. Off we go. Sorry, that was 2017, which again looks very similar to this one. That was the last one. Here we are now. It can't be clearer to me. I've shown you the macro evidence, the technical evidence, the sentiment evidence. Everything here suggests to me that hold on to your hats. Don't fuck this up. RAOUL a banánzóna és a bikapiac végét valamikor 2026 Q1 Q2-re satszolja, ami egyébként egybeesik Trumpék midterm választásával. Szóval ez nekem megint csak egy plusz megerősítés volt a bikapiaci várakozásaimmal kapcsolatban. This whole thing goes into Q1, maybe Q2 of 2026, which would align with Trump's, trying to win the midterms as well. So everything's lined up for us. I think it started. So keep the faith, keep building stuff, and let's keep driving SUI forward with all of this. RAOUL befektetői tézise elég sok ponton fedi a mi várakozásainkat, úgyhogy nem vagyunk igazán objektívek ezzel kapcsolatban. De még akkor is érdemes megértened RAOUL logikáját, hogyha nem értesz vele egyet, mert hogy sok olyan összefüggést tudsz így megérteni, amiről más elemzők nem igazán szoktak beszélni, pedig alapjaiban határozzák meg a piac irányát. RAOUL elemzéseivel és kutatásaival még biztos, hogy fogunk foglalkozni a jövőben, úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp iratkozz föl, és találkozunk a következőben.